Üdvözöllek! Köszönöm szépen, hogy itt vagytok az augusztusra kirakott tarotkártya elemzésem előtt. Nehéz ezeket a lapokat elemezni, kiraktam őket, ahogy szoktam, kert-a-kereszt formájában. És ami először eszembe jutott, az egy közel-keleti, szerintem közel-keleti szólásmondás, hogy az a bizonyos szalmaszál, ami eltölte a teve hátát. Vagy lehet, hogy az utolsó csepp a pohárban, amitől kiomlott a pohár tartalma. Ezt próbálod itt elkerülni, hogy még egy icipici teher is rád kerüljön, mert úgy érzed, hogy többet nem bírsz. Itt egy pici, nem, jó komplikált egyensúlyozás van augusztusban. Úgy érzed, hogy nagyon túl vagy terhelve, és próbálod elkerülni, de még éppen, hogy tudod elviselni, ugyanis már látod, hogy lesz itt a kiút, de próbálod elkerülni, hogy még akár egy icipici teher is rád kerüljön, és ilyen általánosságban fogalmazva, mert akkor már nem biztos, hogy ezt fogod tudni tartani. Ha minden így marad, sikerül, amíg össze nem áll a megoldás így maradni, akkor éppen, hogy hajszálhéján kibírod, úgy érzed. Ahogy szoktam, fogom ezt általános élethelyzet vagy párkapcsolat szempontjából elemezni, de akárhogy is nézem, ami itt azt gondolom, hogy neked megterhelő, kedves halak, az az, hogy nagyon-nagyon sok személy van jelen, akik próbálnak befolyással lenni rád, az ő látószögüket rád erőltetni, látó perspektívájukat, és ezt a közelmúltban tette valaki ezzel a kardok lovagjával direkt módon. Azt gondolom, hogy a többi személy ezt indirekt módon fogja tenni, méghozzá úgy, hogy ad neked olyan dolgokat, amelyekkel szeretnék befolyásolni a te viselkedésedet. Tehát nem mondják azt például direkt, hogy menj el ide vagy oda, hanem adnak arra a helyre egy meghívót, most csak így mondtam, és akkor úgyis oda mész. Tehát ajándékokkal, olyan fajta ajándékokkal, ami lehet átvitt értelemben is ajándék, próbálnak téged befolyásolni, hogy valami olyat csináljál, amit ők szeretnék tőled. Ez például konkrétan lehet ezzel az érmékaprodjával a tudatod alatt egy tanfolyam, vagy beíratnak valamilyen iskolába, valamilyen helyre, fölajánlják, hogy szereznek neked egy munkát, vagy munkahelyet, ebben segítenek, és ez mind-mind segítség, de alapvetően ami mögötte van az, hogy próbálnak befolyással lenni a te döntéseidre, és ezeknek az energiáknak a megfelelő kezelése, befogadása, elutasítása, harmonizálása, ebből ered alapvetően az a teher, amit te érzel. Ugyanis itt sokféle érzelmi szándék van jelen, és ezek személyek mindegyike alapvetően egy olyan személy, aki szeretettel fordul feléd. Kivéve ugye ez a kardok lovagja a múltban, akit még egyszer megnézünk. A kardok lovagja a múltban az egyetlen olyan személy, aki nyíltan konfliktussal, kritikával, határozott, akár hetes tisztázási szándékkal állt hozzád. És miért? Ezt akkor nézzük meg, mit akar tőled itt ez a kardok lovagja. Ugye ez adott esetben lehet önkritika lapja is. Ha önkritika, ebből a kirakásból adódóan azt is el tudnám képzelni, hogy az ő kritikája elindította benned az önkritikát, változásokat biztos hozott, és azt gondolom, hogy alapvetően ő az, aki benned elkezdte ezt az érzést, hogy te nagyon meg vagy terhelve, és a megterheltségnek az egyik legfontosabb része az, hogy mindenkivel jobb akarsz lenni, mindenkivel harmóniába akarsz lenni, mindenkivel
szeretnéd fenntartani minden esetre a pozitív kapcsolatot, nem túl intenzíven, ennyi személlyel nem is tud ennyire intenzíven fenntartani, de egy működőképes jó állapotban. Ki volt ez a kardok lovagja a múltban? Kelyhek kettese, egy személy, aki nagyon sokat jelent neked, és kapcsolatokat, a szeretet, a szerelem, a jó együttműködés jelképezte. Akasztott ember, érmék négyese, császárnő. És akkor ebből a kapcsolatból itt először volt gondolkodás, elzárkózás, adott esetben ez te is lehettél. Semmi stressz, a kommunikáció. A feszültség fokozódott addig, amíg ki nem robbant ezzel a konfliktus szituációval. Ez szólhat az anyaságról, családról, gyermekvállalásról ez a szituáció, de igen. Tehát lehet itt konkrétan szó magáról a gyermekvállalásról is, valaki elzárkózik ezelől, vagy ezzel kapcsolatos szituáció. Mit csináltál itt te, ha ez te vagy, kedves alak? Szerintem elzárkóztál ezzel az érmék négyesével, hogy nyomatékot adj az álláspontodnak, és igazából akkor a feszültség odáig fokozódott, hogy itt volt ez a kardok lovagja indulatos jelenet, és nem gondolom, hogy ez elősegítette igazából a megbeszélést, a konstruktív hozzáállást. Ebből lett egy bizonyos fajta fölmelegedés az érmék hatosával. Lehet, hogy te ezt nem mutatod, vagy az is lehet, hogy éppen ellenkezőleg ezt te nagyon demonstratíven mutatod, hogy te ebbe az elzárkózásba vagy ez téged nagyon megvisel, de ez téged nagyon megvisel. Tehát ez az alaphelyzet már nagyon megvisel, és akkor hozzá vannak még más személyek is, akik így beleszólnak ebbe a dologba, vagy pedig a te feladataidnak vannak olyan sokrétű feladataid vannak, a helytállásnak annyiféle aspektusa, amit már most foglalkoznod kell augusztusban, hogy ez tényleg sok. És az egészben az érdekes, hogy a furcsa, hogy alapjában itt nincsen semmiféle katasztrófa helyzet, vagy rossz, negatív szituáció. Stabilitás van, adott esetben még ezt a kis gyönyörű szép kristálygólyolmat itt fölborítom. Adott esetben még új lehetőségek is jönnek, ha ez ezzel a családalapítási dologgal rezonált, akkor akinek ez rezonált, aznak szeretném mondani, hogy itt van az érmék lovagja a botok négyesével. Ez a taktika, azt kell, hogy mondjam, tudjátok, hogy én igazából a kommunikáció híve vagyok, de azt kell, hogy mondjam, hogy ebben az esetben ez a taktika itt bevált, mert megérkezik az a régen várt ajánlat, amit szerettél volna, és ebben az esetben ez botok négyesével akár lehet egy eljegyzés is, és akkor, ha már itt magától átcsaptunk a párkapcsolati elemzésbe, akkor még gyorsan megmondom, hogy milyen csillagjegyeket látok itt. Hát ez annyira gyors lesz, hogy egyetlen egyet se láttam, úgyhogy egyelőre nincsen. Na most ennek ugye lehetne örülni, szerettél volna valamit, volt konfliktus, volt mosolyszünet, mindenféle volt ennek érdekében. Ez most megérkezik, és tulajdonképpen neked most itt nagyon-nagyon kellene örülnöd. Na most ezt nem látom.
Ezt nem látom, hanem azt látom, hogy azonnal megérkezett ezzel a dologgal kapcsolatban a félelem. A torony lapja a félelmed és a remények. Félsz attól, hogy ez rosszra fordul, vagy majdnem, hogy reméled is, hogy rosszra fordul, és akkor nem kell ezt a nagy elköteleződést, vagy nagy lépést megtenned. Ez nem feltétlenül elköteleződés, ez lehet bármi más is, de ez valami, amit kiharcoltál, tehát elég nehezen tudod ezt most már visszautasítani, vagy ennek nemet mondani. És mégis sokkal nagyobb óvatossággal állsz ehhez hozzá, mint ami az előzőekben elmondottak alapján logikus lenne. Magad is egy kicsit megijedsz talán, hogy nem vállaltad-e túl magadat ezzel, hogy kiálltál, kardoskodtál amellett, amit az elmúlt pillanatban még biztosan gondoltad, hogy akarsz. Ez a félelem állapota, ez el fog múlni, és újból ez lesz a Kegyek királynőjével a közeljövődben a fókusza annak, amit szeretnél. Most, hogy ezt meg is kapod, talán egy picit megijedsz. És amit kapsz, akármi is ez, egész biztos, hogy stabilitás egy fontos tényezője, átadó energia az érmék királya. És még a romantika angyala is biztat arra azzal, hogy soulmate, this is your soulmate, igenis ez a lelkitársad. Na most ez a dolog továbbiakban is túlterhel, jelen pillanatban. Adsz ennek annyit, hogy ez fönnmaradjon, de nem teljes szívvel, és egyébként pedig ez a sokféle energia, ami rád irányuló igények, sokrétű feladat, amiknek itt meg kell felelni, lemerít téged. Ezzel kapcsolatos az orákulum lap, amelyik azt mondja, hogy csak a szeretetet lásd. Próbálj meg keresztül tekinteni a látszólagos hibákon, tévedéseken, félreértéseken, és lásd meg egyedül a szerelmet, szerelmet, love, amely minden egyes személyben benned is megvan ebben a szituációban. Ha ilyen határozott fókusszal csak is a szeretetet próbálod meglátni, ami ezt a helyzetet és annak minden egyes részhelyzetét alátámasztja, akkor olyan gyógyulásban és olyan gyógyulásban lesz részed, amelyet el se tudtál volna képzelni. És azt gondolom, hogy ez a gyógyulás neked magadnak is szól, ha a fókusz leveszed arról, hogy ez egy milyen megterhelő szituáció, hanem mindenhol, mint a laptanács is mondja, megpróbáld a jó szándékot és a szeretetet meglátni. Jó, ez egy párkapcsolati szituáció, akkor tulajdonképpen ennyit tudnék erről mondani. Ha munkahely, akkor ez egy kielégítő munkahely, de mégis úgy érzed, hogy ahhoz képest, amekkora terheket itt rárónak, kevés a fizetség, érmék hatosa. Itt volt egy konfliktus a múltban, és én azt gondolom, hogy ez akár lehetett egy fizetésemelésre, vagy nagyobb elismerésre irányuló beszélgetés. Akár te is szorgalmazhattad ezt, de ha veled kapcsolatban behívott például a főnök, tehát neked idehozták ezt a kardok lovagja konfliktus szituációt,
azt gondolom, hogy a te reakciód az lett erre, hogy megpróbáltad megérteni a mások érveit, de a jó ötleteidet egyelőre nem valósítod meg. Ezzel a dupla császárnővel nem valósítod meg a jó ötleteidet, addig, amíg nem érzed úgy, hogy ez ilyen egész más energetikából menne, és erre nem kapnál sokkal jobb lehetőségeket, amiket egyébként megérdemelnél, és addig te se adod itt például a kreativitásodat, vagy sőt azt gondolom, hogy azokkal a dolgokkal, amikkel már eddig el vagy foglalva, azokat is, ha egy mód van rá, lelassítod, hogy az a személy, aki téged ilyen kritikusan közelített meg, az is gondolkodja a ráeső százalékokon ebben a szituációban. Mint mondtam, ahogy kezeled ezt a helyzetet, ez első körben eredményt hoz az érméklovagja botok négyese helyzettel, és ha egy picit kell segíteni ennek a személynek, hogy lépjen túl az árnyékán, kell egy kis vizet tenni a borhoz, akkor ajánld föl, hogy te annak érdekében, hogy nagyobb elismerésben legyen részed, hajlandó vagy tanulni. Hozzátanulni a beosztásodhoz, vagy ezzel az érmék apródjával valamiféle továbbképzés tanfolyamot elvégezni. Ebben az esetben a másik félnek is talán könnyebb lesz engednie. Jó, tehát ha ez így rezonált veled, akkor sikeres lett a taktika. Na már most megkapod azt a dolgot, ami szerinted neked jár, lehetőségeket, ráadásul pozitív módon kapod, úgyhogy tulajdonképpen egy picit ünnepelnek vele, és akkor te neked rögtön egy kissé inatba száll a bátorságod, és most már attól félsz, hogy ezt ilyen nagyon határozottan kértem, igényeltem, bejelentettem, hogy az én képességeim erre alkalmassá tesznek, akkor most viszont itt a félelem, hogy meg tudsz-e felelni ennek, amit hangoztattál, csak ugyan meg tudod ilyen jól oldani ezt a feladatot. Azért fogod tudni jól megoldani, mert ezt szeretnéd csinálni, és ilyen hozzáállásból, ebből a jövőbeni kelyhekirálynői hozzáállásból tudod is jól csinálni. Ne érdekeljen itt különösképpen a siker vagy az elismerés jelei. Ha te ezt ilyen teljes önmagad adásával tudod csinálni, akkor jól is fogod csinálni, mert akkor, mint ez alap is ilyen szépen kifejezi, szíven elkiállat adod a dolognak. Mit kell beengedni, mit kell elengedni? Ezt kell beengedni, és ez egy szép kehely-lap, kehely 8-asa. Hát ha kell tudni hagyni dolgokat, amik eddig fontosak voltak. Hogyan rezonál ez veled? Hát ezt talán érzed akkor, hogyha elzárkózás állapotában vagy itt a konfliktussal kapcsolatban, amit pedig be kell engedni, ez a kelyhek királya. A kelyhek királya, ez pont ez, amit az orákulum lap is mond, közeledj szeretettel a környezetedhez. Miért? Ha te kelyhek király, akkor nem azt mondom, hogy te vagy itt a felnőtt, akkor is, ha nem csak te vagy itt a felnőtt, te vagy talán az érzelmileg legfölnőttebb ember, legérettebb ember, talán a legnagy lelkűbb is. És ez a hozzáállásod segít majd ebben a szituációban, hogy megtaláld a kiutat. Egészséglapodat nézzük, és a kiutat nagyon várod, mert úgy gondolod, hogy most már egy picivel több terhet se szeretnél. Egészséglapod az érmék ásza, hát ez igazán nagyszerű egészséglap. Az érmék reprezentálják ugyanis az egészséget is a taróban. Az ász pedig az univerzum által nyújtott nagyszerű lehetőség, elsősorban a gyógyulásra. Új módszerek, utak az egészség megőrzésében, lehetőség az egészség alapköveinek megszilárdítására. Ha gyógyulás, akkor egy jelentős előrehaladás, vagy tartós maradandó gyógyulás,
Egyébként pedig jelentheti a lap a testtudatosság fejlesztését mindenféle szempontból, egészséget, szépséget, ápolása, kézben tartása, megélése, de az érmékászával ez lehet az érzéki energiák újra felfedezése, megélése, ez az energia is itt. Úgy foglaltatik ebben az érmékásza lapban, mint valami, ami a vitalitásodat fokozza, az egészségedet pedig megszilárdítja. Még kedves halak, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, ez volt az augusztusi kártyavetésem. Aki szeretne személyes kártyavetés, kötődés elméleten alapuló terápia, vagy egyéni kártyaoktatás iránt érdeklődne, írjatok rám a Kártyavetős Vármasszony Facebook oldal Messengerén, és kívánok mindenkinek jó pihenést, kellemes nyarat, és jó munkát is. Köszönöm a figyelmeteket, szervusztok!